Reggel van reggel, rikkant a tollas kukorék. Ez nem profizmus, ne arra. Én profi nézőket hívtam. Hüppetek karfja! A család, a művészetek legnagyobb ellensége. Pont! Apon mire a feleségemhez ér, Gekkó Puma lesz. Hát ilyen vastag, buzdogány végű ujjakkal nem gitározunk. Fúj! Undorító! Bár csak ott húznád le, és ott érintenéd meg, ahol én szeretném.